Üdvözlöm Önt a Sciennet törzsvásárlói rendszerben. Köszönöm, hogy igénybe veszi a segítségemet. Szeretne mostantól mindent olcsóbban megvenni? Mások vásárlásaiból jövedelmet szerezni? Rövid időn belül karriert elérni? A Sciennet zseniális törzsvásárlói rendszer mindezt biztosítja Önnek. Néhány rövid, de hasznos útbaigazítást adok ehhez. A Sciennet összefogja a magyar vásárlói közösséget, akik egyetértenek azzal, hogy az egyre dráguló világ ellenére előnyös lenne olcsóbban vásárolni. A nagy vásárlóerővel különleges kedvezményeket tud elérni az alapvetően magyar tulajdonú kereskedőknél, szolgáltatóknál. Egyedüli vásárlóként ezeket a jelentős árengedményeket ön nem tudná rendszeresen megkapni. A törzsvásárlói közösségünk segítségével ma már minden létező terméket olcsóbban beszerezhet a több tízezer szerződött termékpartnerünknél. A Sciennet sokkal több, mint egy szokásos törzsvásárlói rendszer. Itt forintokat, vásárlási utalványokat kap vissza, és nem csak a saját, hanem a mások vásárlásaiból is jövedelemre tehet szert. Ha ön is egyetért azzal a közös céllal, hogy a hétköznapi emberek hétköznapi vásárlásait tegyük olcsóbbá és támogassuk a magyar kereskedőket, rajtuk keresztül a magyar gazdaság gyorsabb fellendülését, akkor mondjon igent a Sciennet törzsvásárlói rendszerre, erősítse ezt a különleges vásárlói közösséget regisztrációjával és vásárlásaival. A rendszerhez való csatlakozás önkéntes, a benne való részvétel teljesen ingyenes és semmilyen kötelezettséggel nem jár. Ezen a gombon tud regisztrálni. Hogy milyen módon tud fizetni a termékpartnereknél, és miként tudja érvényesíteni a törzsvásárlói kedvezményét, itt olvashatja el. Országos lefedettséggel a termékpartnerek között itt tud válogatni. A regisztrációját követően az e-mailben és SMS-ben kapott törzsvásárlói azonosítójával, jelszavával a személyes webirodájába ezen a gombon keresztül tud belépni. Itt nyomon követheti az összes megszerzett visszatérítését. Szeretné pontosan megismerni, hogy milyen sok előnye származik Sciennet törzsvásárlóként? Javasoljuk, kattintson a törzsvásárlói előnyprezentációra, kapcsolja be a hangszórókat, és már is kényelmes körülmények között bemutatjuk önnek. Számos további kérdésére választ kaphat a kérdések és a válaszok, a szerződési feltételek és az ASF melléklet menüknél. Ha tovább ajánlja ezt a rendkívüli vásárlási módszert szeretteinek, ismerőseinek, környezetének, akkor nem csak nekik segít, hanem az ő vásárlásaikból önnek is jövedelme származik. Ha ön még nem regisztrált, most megteheti, kérem, kattintson ide. Amennyiben ön már Sciennet törzsvásárló, úgy kérem, böngészen kedvére az oldalon, ismerkedjen meg legújabb termékpartnereinkkel, és ajánlja tovább ezt a nagyszerű lehetőséget. Köszönöm figyelmét. Gazdagodjon meg költekezéseiből!